Vonatos mese. A kis kék vonat elindult a piacra, hogy gyümölcsöket vásároljon. Ó, itt vajon lefelé menjünk? Nem szeretnék lemenni a föld alá. Azt mondta az anyukám, hogy a piac a föld felszínén van. Így aztán a föld felszínén megyünk tovább. Megvárjuk, hogy zöld legyen a lámpa, és indulhatunk is. Jó irányba vagyunk, ez az ananászföld. Azt gondolom, hogy itt aztán lesznek gyümölcsök. Micsoda híd, azt a mindenit, és ott a jelzőlámpa. Igen, meg is érkeztünk. Ez a piac. Na lássuk, milyen gyümölcsöket kapunk. Citrom. Szeretem. Ebből jó sokat kérek. Tessék telepakolni az egész vagont nekem. Sárga citrom. Imádom. A másik vagonban narancs lesz. Ebből is sokat kérek. Tele tessék pakolni. Mennyi éhes gyermek várja ezt a sok finomságot. Na, mikor lesz már tele? Indulni szeretnék, nem érek haza időre. Folytassuk az utat! Ez pedig egy lift. Aha, ez egy vonatlift. Átvisz minket könnyedén a túloldalra. Na, mehetünk? Ez az. Egy kicsit meredek, de jaj, mennyi buborék! Imádom a buborékokat! Ó, de klassz volt ez! Na lássuk, mi mindennel találkozunk még. Egy torta! Na ne, vissza, tolatás! Imádom a habos tortát! Hát ez nagyszerű, de imádom még egyszer, az összes gyümölcs habos lehet. Na most, bele, gyorsan! Ez az! És úgy látom, meg is érkeztünk a második gyümölcskiosztóhoz. Na lássuk, itt mi lesz. Szilva, szeretem. Na, jöhet belőle. Tessék csak pakolni. Tessék csak. Kíváncsian várom, hogy vajon mi lesz a másik gyümölcs. Áfonya. Azt is nagyon szeretem. Sőt, az anyukám is szereti. Ebből ő is kap. Na, indulhatunk. Mennyi hab van rajta. Ez nagyon finom. A gyümölcs habbal a legfinomabb. Na, de sajnos már egy kicsit rám száradt. Muszáj valamit keresnünk, hogy lemossuk ezt a rengeteg habot. Valami tó, valami víz, vagy bármi, ami... Ez az, vissza. Igen. Alaposan a gyümölcsöket is le kell mosni. Jaj, de jól érzem magam. Szép, tiszta, üde friss lettem újra. Folytathatjuk a munkát. Ennyi jó kis labda van itt. Szeretek játszani. Na lássuk most. Az út merre vezet? A föld alá, vagy tovább? A föld alá. Hát nem szabad erre mennem. Nagyon szeretnék menni játszani a labdákkal, de sajnos nem. Sziasztok, labdák! Nekem folytatnom kell az utat. Úgyhogy megvárjuk, hogy zöld legyen a lámpa, és indulhatunk is. De meredek, össze kell szedni a teljes erőmet. Azt gondolom, már csak az utolsó gyümölcsös állomás van hátra, ahol a piros gyümölcsöket kapom meg. Bárcsak eper lenne, úgy imádom az epret, ha eper lesz. Eper! Azt tele kérem! Tele, amennyi csak belefér a vagomba. Imádom! Ti szeretitek az epret, gyerekek? Az én kedvencem. Nagyon szeretem. De úgy látom, van még egy másik piros gyümölcs adagoló is. Na lássuk! Megy. Az egy kicsit savanyú nekem. Abból nem kérek, csak 2. Elég lesz, köszönöm. Folytatom az utat tovább. Biztos van olyan gyerek, aki szereti a meggyet, ezért meggyet is kértünk a vagomba. Na most már aztán nagyon szorít minket az idő. Nagyon sietnünk kell. Szia, Banánország! Azt hiszem, most már hazaérünk. Itt a lift. A vonatlift szépen átvisz minket a túloldalra,
És most már nagyon bízom benne, hogy megérkezünk a várva várt csarnokba, ahol aztán elviszik a gyerekek és a szüleik a sok, finom, friss gyümölcsöt. Megérkeztünk végre, és időben ide is értünk. Sziasztok! Gyerekek, iratkozzatok fel a Tegmag Buli csatornára!